lett a képen. Hölgyeim és uraim! Tisztelt városlakók! Barokk fanatikusok! A szokásnak megfelelően kicsi menettel indítjuk a mai napot, hiszen invitálni szeretnénk minél több embert ide a Széchenyi térre, hogy az esti szerenádot megnézzék. Schreiner Károly vőlegényünk Fodor virág mennyasszonyának szolgáltat kis esti zenét. De ahhoz, hogy dolgunkat végezzük, és a menetet elindítsuk, a tömeget ketté kell választanom, mint Mózesnek a vörös tenger. Induljunk!
találta fel a gravitációt. Úgyhogy, hölgyeim és uraim, ünnepélyes verziket folytatnánk a hégi az utcán, hangrászok, utána nagy értelmű közösség, kövessék a hangokat, vagy a népvilágát. Hölgyeim és uraim! Ahogy ígértük volt, a mennyasszony átjön az augusztus 12-i szobájába. Íme! Íme! Érkezik a vőlegény! Véletlenül tüskébe nyúl, akkor azt mondja, hogy eltöri a rózsát, és vége a Frigynek. De amennyiben a vőlegény a rózsát tüskében ügyesen tudja átadni, szerelmét jelképező bimbózó virágot, a mennyasszony elfogadja. Elkészült? És a közönség örömébe tombol!
Nem is léptünk.